minden alkalommal, amikor kinyitod a Bibliádat, minden alkalommal, amikor megnyitod a szádat Isten dicséretére vagy imádására, imádságra, az Urat keresed, és ő megígérte neked, hogy meg fog jutalmazni téged. Soha ne gondold, hogy céltalan az az idő, hogy fölösleges ez az idő, hogy gyümölcstelen az az idő, amit Istennel töltesz, mert Isten mindig megjutalmaz téged, ha keresed őt. Mindig megjutalmaz, és az ő jutalma nem egy elvont, misztikus dolog, amit majd egyszer a mennyben meglátsz, talán. Az ő jutalma valóságos. Azt mondja az ő igéjében, hogy valóságos jót tartogat az őt félők számára. Az ő erszényeiket megtölti. Isten jósága az, amit tartogat a számodra. És erről szeretnék szólni hozzátok. Nagyon egyszerűnek tűnik, és nagyon egyszerűnek tűnt a számomra is, amikor azt mondta az Úr, beszélj Isten jóságáról. Beszélj Isten jóságáról. Igen, ez egy nagyon alapvető információ, de ha csak információ neked, akkor jó helyen vagy, mert kijelentést kell kapnod róla. És ha már kijelentés van a szívedben arról, hogy Isten jó, még több kijelentést fogsz kapni. Megértést fogsz kapni. A szíved fel fog gerjedni. Nem elég tudnod azt, hogy Isten jó. Meg kell tudnod, hogy ő jó hozzád. És meg kell tudnod, mit jelent ez a jóság. Meg kell tudnod, hogy mi történik akkor, amikor Isten jósága megnyilvánul az életedben. Dicsőség az Úrnak, fel kell, hogy gerjezd a szívedet. Nagyon jó bólogatni és egyetérteni, és el kell kezdenünk valahol. Mindannyian így kezdtük, ahogy hallgatjuk Isten igéjét. Tudjátok, azt mondja az ige, hogy a hit hallásból, a hallás Isten igéjéből jön. Hallgatnod és hallgatnod és hallgatnod kell az igét ahhoz, hogy a szívedben hit legyen, hogy hitet kapjál, hogy a hited növekedjen. De egy idő után annak a hitnek már ott kell lennie, meg kell fogadnia benned, és fel kell növekednie. És a szellem gyümölcseinek fel kell növekednie benned. A szellem gyümölcsei közé tartozik az öröm. Amikor Isten jelenlétében vagy, azt mondja a Biblia 16-os Zsoltár 11-es versében, ha jól tudom, hogy az ő jelenlétében örömnek teljessége van. Az ő jelenlétében örömnek teljessége van. A mi fordításunkban úgy olvasott, hogy teljes öröm van te nálad. Ez is csodálatos. Isten jelenlétében örömnek teljessége van. Amikor te Isten jelenlétében vagy, akkor nem szomorkodhatsz. Amikor Isten jelenlétében vagy, akkor örvendezned kell, mert tudod, hogy ő jó, és tudod, hogy ő megjutalmaz téged, mert hozzájöttél. Nem emberekhez jöttetek. Dicsőség az Úrnak, hogy tele van ez a ház. Hálát adunk Istennek a ti szívetekért, és ő megjutalmazza a hűséges szíveket. Isten gyönyörködik a hűséges szívekben. Ezt mondja az igéje. És Isten jó mindazokhoz, akik keresik őt. Isten jó minden emberhez, minden teremtményhez könyörületes, azt mondja az ő igéjében. De az ő jóságát megmutatni, akkor tudja, ha mi készek vagyunk elfogadni. Az ő jóságát megmutatni akkor tudja, ha megnyitjuk a szívünket. Először is tudnunk kell azt, hogy ő jó. Lehet, hogy tényleg úgy tűnik neked, hogy ez egy olyan alapvető dolog, amit mindenki tud. Bárcsak így lenne. Bárcsak így lenne. Nem tudjuk elképzelni, hány millió embert tartott és tart távol Istentől, Isten keresésétől. Az a félre tájékoztatottság, az a rossz információ, amit a világ, amit az ördög elhintett az emberek között. Sokszor a vallásokon keresztül, ami azt sugallta, hogy Isten nem jó, hogy Isten büntet, hogy Isten nem szeret, hogy Isten megver, hogy Isten átkoz. Ez mind hazugság. Ámen. Mert Isten jó, és ő a szeretet. És azt tanítja nekünk az ő igéjében, hogy minden jó adomány és minden tökéletes ajándék felülről száll le a világosságok atyától, akinél nincs változás, vagy változásnak árnyéka. Jakab apostol levelében, első fejezet 17-es versben olvasod ezt. Minden jó adomány és minden tökéletes ajándék Istentől száll alá. Isten jó. Isten nagyon jó. Isten nagyon-nagyon jó. Isten annyira jó, hogy azt mondja az igéjében, az Efézusi levél 2. fejezetében, a 7. versben, hogy az elkövetkezendő időkorszakokon át fogja nekünk felfedni az ő kegyelmének gazdagságát hozzánk való jóságából, az Úr Jézus Krisztusban. Nem elég tudnod azt tehát, hogy Isten jó. Ez az első dolog, hogy ezt le kell tisztáznod magadban. Tudnod kell. Tudnia kell minden embernek, és szeretném, és hiszem azt, hogy a tévénézők is meg fogják tudni, hogy Isten jó. És ha bármi mást hallottatok Istenről, ha azt hallottátok, hogy ő nem jó, hogy ő nem szeret, hogy nem törődik, hogy elhagy, hogy megver, ez mind hazugság.
ez mind hazugság. Isten igéje pedig az igazság. Azt mondja a Róma levélben az ige, hogy legyen minden ember hazug, az Isten pedig igaz. Ámen. Odalapozunk ehhez a vershez, mert felhozta a szellem, ahogy imádkoztam hozzá még ma reggel, és nagyon erőteljesen jött a Római levél 3. fejezetének 4. verse. Nagyon sokszor idézzük ezt az igét, és leginkább az első felét, de a második fele legalább olyan fontos. Azt mondja itt az ige, s távol legyen, sőt, inkább az Isten legyen igaz, minden ember pedig hazug, amint megvan írva, hogy igaznak ítéltessél a te beszédeidben, és győzedelmes légy, amikor vádolnak téged. És tudjátok, ez az ige Istenre is vonatkozik. Azt mondja az ige, hogy legyen minden ember hazug. Isten legyen igaz, és ki kell állnunk Isten igazsága mellett, az ige igazsága mellett, hogy Isten, amikor őt vádolják, győztes legyen. Hogy legyen valaki, aki kiáll mellette, és elmondja, hogy ez a vád hamis. Mert igen, az Úr Jézus közben jár érettünk. Nekünk van szószólunk az atyánál. Tudjátok, hogy az atyafiak vádlója az ördög, aki vádolni próbál minket. A mi szószólunk az atyánál az Úr Jézus Krisztus, aki elmondja az atyának, hogy nem bűnös, mert az én vérem tisztára mosta. Nem bűnös, mert ezt a bűnt én megbocsájtottam. Aki elmondja, hogy nem bűnös. És itt a földön, amikor Istent vádolják, te kiállsz mellette? Te kiállsz érte? És felvállalod az üldöztetést Isten igéjével együtt? Mert ha az igét hirdeted, üldözni fognak. Üldöztetések fognak érni. Szembe kell szállnod az ördög hazugságaival, amikor az ő gonosz munkáit Istenre akarja hárítani. És ezzel nem tudjuk elképzelni, hány embert tartott távol az üdvösségtől, hány embert tartott távol a gyülekezetektől. Tudjátok, ha minden ember tudná azt, hogy Isten jó, akkor nem férnénk be ebbe a terembe. Nem lenne akkora épület Budapesten, hogy befogadja az embereket. Ha minden ember tisztában lenne azzal, hogy Isten jó, hogy Istentől nem kell félni. És Isten nem fog a nyakadba akasztani mindenféle terheket és igákat, ha hozzájössz. Mert azt mondta az Úr Jézus Krisztus, hogy ha hozzám jöttök, és magatokra veszitek az én igámat, megtanuljátok tőlem, hogy én szelíd vagyok, és alázatos szívű. Mert az én igám könnyű és gyönyörűséges. Nyugalmat találtok a lelkeiteknek. Ő az, aki azért jött, hogy megszabadítson az igáktól. Ő az, aki azért jött, hogy mindazokat a terheket és kötelékeket, igákat és félelmeket és betegségeket az életedből elvegye. Dicsőség Istennek. Dicsőség Istennek, ő azért jött, hogy az ördög munkáit lerontsa. Ámen, és az ő munkáját bevégezte, ámen, amiért ő küldetett az atyától. Azt mondja az ige, így lesz az én beszédem. Isten az ő igéjéről azt mondja, hogy az én beszédem, amely számból kimegy, nem tér vissza üresen, hanem megcselekszi azt, amiért küldtem. Áldott lesz ott és abban, amiért küldtem, sikeres lesz, és győztes lesz abban, amiért küldtem. Amikor Isten elküldte az ő egyszülött fiát, az Úr Jézus Krisztust erre a földre, az élő igét, a testélet igét, az az ige nem tért vissza üresen az atyához, hanem megcselekedte, amiért küldetett, és lerontotta az ördög munkáit, ámen, és szabaddá tette a foglyokat, és elhozta az örömhírt. Azt az üzenetet, hogy nem kell többé nyomorognod, és nem kell többé szenvedned, és nem kell többé Isten nélkül élned, mert Isten jósága rendelkezésedre áll, mert Isten megbocsájtott neked, mert Isten megbékéltette magával a világot az Úr Jézus Krisztusban, és vár haza téged az ő családjába, és ha hozzájössz, akkor szabaddá fogsz válni. Ha hozzájössz, és megismered őt, akkor az életedben minden kötelék és minden iga meg fog semmisülni. Meggyógyulhat a tested, szabaddá válik az elméd, és meggazdagodsz. Ámen. Mert az Úrnál teljes ellátás van, és az ő akaratát mutatja, kezdettől fogva az ő igéje. Jól ismeritek a teremtés történetét. Nem fogjuk részletesen megnézni most, de a teremtésből meg tudod tanulni, meg tudod látni Isten akaratát, kezdettől fogva, mi volt Isten akarata az ember számára. Vajon igaz az, hogy Isten néha téged megbüntet azzal, hogy történik valami rossz dolog? Vajon igaz az, hogy néha egy kis betegséget küld neked? Vajon igaz az, vagy azért, hogy megbüntessen, vagy azért, hogy megáldjon, mert van, akik még ezt is elhitték.